Ne oda, oda. Milyen? De miért oda? De keresztbe van. De milyen jó, hogy ketten vagytok. Idén is minden osztály képviseltette magát a II. Rákóczi Ferenc Katolikus Gimnázium és Technikum Tökfaragó rendezvényén. Mint megtudtuk, az évekkel ezelőtt elindított program szervezőinek célja semmit sem változott a kezdetek óta. Ezt a napot úgy hívjuk, hogy tök jó csütörtök, és már hagyománya van a tekóban. Ezen a napon a diákok tökökből faragnak ki általuk kedves figurákat, és este, amikor már besötétedik, akkor kiszoktuk állítani itt az iskola udvarán, és lehet rászavazni, hogy melyik tök a legjobb. A nyertes csapat pedig jutalomban fog részesülni. Mi a célja egy-egy ilyen rendhagyó napnak, amikor nem a tanulás a főszerep? Hát, hogy összerázódjunk, közösséget formáljunk. Ugye most nem lesz őszi szünet, és akkor így a gyerekeknek nem lesz meg ez az élmény, hogy akkor valamiféle közösségi élményt tudnak maguknak szervezni, és úgy gondoltuk, hogy akkor ezt ezzel pótoljuk most. A nap folyamán látványosabbnál látványosabb töklámpások készültek, míg sokan a klasszikus vicsorgó motívumokat alkalmazták, akadtak, akik hagyományosnak egyáltalán nem nevezhető képekkel dolgoztak. Igazából ez egy engéző logó lesz, amit bele fogunk faragni a tökbe. Úgy álltunk neki, hogy teljes mértékben nem tudtuk, hogy mit fogunk csinálni, és egyszer csak így jött az ötlet, hogy hát faragjunk egy ilyen logót, csak nem lehet olyan nehéz, de hát eddig feladja a leckét. Nehézsége az, hogy nagyon komplex, megmutatom az eredeti logót is. Ez. Szerintem így geometriailag nem tudok annyira jól rajzolni, és a többiek meg hát eltűntek jelen pillanatban. Mindenképpen egy csapatmunkán múlik, hogy ugye több ember is több féleképpen tudja megcsinálni, és akkor így szerintem szép eredmény lesz a végén. Ez a tök mi alapján készült, mi a terv? Hát itt egy cica lesz. Már nagyjából látszik is ez alakja, és itt van a feneke, és ott van egy luk. És így reményeink szerint világítani fog rendesen. Köszönöm szépen. A közös tökfaragás mellett a gasztronómia is nagy hangsúlyt kapott ezen a napon. Az iskola folyosóin több dolgot is megkóstolhattak az éhes diákok. Tökös sütemények vannak, sima sültök. Én személy szerint egy tökös piskótát sütöttem otthon. Ez úgy készül, mint egy sima piskóta, viszont van sütve tök, és az van belekeverve a tésztájába. Van benne még fahéj és szegfűszeg. Voltak, akik kameránk előtt kóstolták végig a tökös menüsort. Nagyon finom volt, érezhető rajta tök, és nagyon tetszik ez az egész iskola, még ajándékot is adott, sütőtököt, az ingyenest. Ez ismerkedés szempontjából is oké. Sok embert megismersz, ugye a tanórákon nem lehet, iskolán kívüli programok nagyon jók erre. A kifaragott tökök este az iskola udvarán világítottak. Az alkotásokra az iskola közösségi oldalán egy online szavazás keretében lehet voksolni, a legtöbb lájkot összegyűjtő osztály pedig jutalomban részesül.